Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. Azt az ajándékot kaptuk a sorstól, és azt hiszem, hogy ezek között a falak között bátran mondhatom azt is, hogy azt az ajándékot kaptuk a gondviseléstől, hogy ma itt találkozhatunk, és megható számomra, hogy ilyen sokan eljöttek és kíváncsiak voltak ránk. És mindjárt az elején ugye egy-két köszönetet kell nyilvánítanom, és természetesen a végén sem fog ez elmaradni. De hát ugye itt jubilál mögöttem egy kórus, akik 25 éve elkezdtek működni, és nekik tulajdonképpen ez egy jubileumi koncert, nekünk pedig egy bemutató. Úgyhogy én már előre azt mondom, hogy rázzuk fel a hangulatot, nagy tapsot a kórusnak előre is. Köszönjük szépen, és vezetőjüknek, Benkó Péternek egyébként, aki nekem főiskolai csoporttársam, de hát erről majd még lesz szó szerintem a későbbiekben, úgyhogy innen van a kapcsolat. Csak nagyon röviden, nekem ugye ez egy nagyon régi, titkos nagy vágyam, hogy Árpád-házi szentekből szülessen egy színdarab, és ugye ez az ábra ez azért került ide, mert hát, hogy megvolt otthon, ugyanis én a Szent Margit gimnáziumban ugye lehúztam 11 évet, és tulajdonképpen ezt még az akkori diákok festették a Szent Margit gimnáziumról, és ez SMG 100, ez lenne rajta, ha kifért volna, amikor a Szent Margit ugye 100 éves volt maga a gimnázium. Úgyhogy ez adta az első apropót, hogy Árpád-házi Szent Margit, és akkor egy kicsit tovább gondolkodtunk a diákokkal, Szent Erzsébet, Szent István király, Imre herceg, és akkor végül, de nem utolsó sorban, Szent László királyt is beleinvolváltuk tulajdonképpen ebbe a mai történetbe, hogy erről az 5 szentről fogtok egy nagyon rövid, ilyen epizódikus kis összefoglalást kapni. És csak 2 nagyon rövid gondolat, és akkor mindjárt bele is vágunk, hogy Robert Schumann azt mondta, és ez nem a zeneszerző, hanem a francia politikus, hogy Európa vagy keresztény lesz, vagy nem lesz. És valójában most érezzük annak a problémáját, hogy itt valóban feszeng valami határ, és ugye nagyon nehéz most jó döntéseket hozni innen is, onnan is. De a mondat attól függetlenül aggasztóan igaz, hogy Európa vagy keresztény lesz, vagy nem lesz. És tegnap pont teljesen véletlenül, mivel hogy érdekelt ez a téma, gondolom ezt a Google felismerte, és egy szerzetes, egy ferences szerzetes bácsival készítettek riportot, és ő azt mondta, hogy bár sokan azt gondolják, hogy most valóban a kereszténység nagy bajban van, és hát nyilván ez valamelyest igaz is, viszont nemhogy véget ért a kereszténység, hanem most kezdődik. Ugyanis ugye ez egy új kezdet tulajdonképpen, most újra szentekre van szükség. Megérkeztünk ugye oda, mint 1000 évvel ezelőtt, és most valójában nem kell feltétlenül megijedni ettől, nagyobb szükség lesz a kereszténységre, mint valaha. Ide érkeztünk, és ezt sokan érzik is most. Úgyhogy én azt mondanám így zárszóként, hogy hadd legyünk mink is tiszták, hősök, szentek, hazánkat így mentsd meg. Ezekkel a gondolatokkal akkor ezt az körülbelül egy órát elindítanám. Előre is nagyon szépen köszönjük a kitartó figyelmet és a tapsokat. Köszönjük!
Erős kősziklára volna szükség, erős hitre, erős origóra, melyre ennek a csodás magyar nemzetnek a katedrálisát lehet építeni. Háború! Vagy béke, Kelet! vagy nyugat, Kereszténység! vagy pogányság. Ezek a gondolatok járhattak Géza fejedelemnek a fejében, mikor látta népünk helyzetét az ezredforduló előtt. Megoldásként a keresztény hit terjesztését választotta a magyarság megmaradásáért. Fiára, Istvánra hagyta azt a megtisztelő feladatot, hogy folytassa a hittépítő küldetést. Ám ez nagyon sokáig emberfeletti erőnek bizonyult. Na igen, a végeredményben jó volna megtölteni ezt a trónt, a termet, de főleg a szíveket azzal a tartalommal, melyet ránk hagytak a titokzatos Árpád-háziak. Mit is vár tőlem az élet? Vagy mit vár tőlem a haza? Vagy csak én? Én mit várok magamtól? Ki is vagyok? Vajk? Vagy István? Békét teremtek? Vagy véget nem érő harcokat? István! Igen, ez volnál te! Most már látnod kell a küldetésedet, hiszen ezért kötöttük össze az életünket. Na igen, ő volna István. Nagy, szent, államalapító Szent István király. Ő pedig Gizi, Bajor Gizella. Ne gondoljátok ám, hogy olyan veszedelmesen romantikus módon vette el őt, hiszen ha nem veszi el, most nem ő lenne a nagy államalapító. De elvette. És ezzel egy nemzet sorsát mentette meg. Megmentette az otthonunk, az életünk. És egy magas kultúrával rendelkező keresztény Európához tartozhatunk. Döntöttem. Rómához fogunk tartozni. Bármit is kíván ez a megbolondult pogány nép. Ez az én küldetésem és kötelességem. Lassan a testtel, István, még nem tartunk itt. Komolyan azt hiszed, hogy van ehhez elég erőd és támogatásod? Megkapod a támogatásomat. Úgy is tudod. Persze, hiszen a németek segítsége nélkül semmire nem mentünk volna. Kevés ez. Ugye, István? Ti valóban azt hiszitek, hogy csupán a németek segítsége elég lett volna Istvánnak ahhoz, hogy Magyarország keresztény ország legyen? Ugyan? Ehhez egész más segítségre volt szükségük. Légy velünk, Mária, Isten szent anyja,
a legjobb kezekbe került az ország. A szűzanya országa lettünk. Regnum Marianum! Boldogság és béke szállta meg azokat a szíveket, akik átérezték István király szándékait. De sajnos nem mehetünk el a pogányok és a kételkedő kérdései mellett sem. Ők is nagyon kerestek valamit, vagy talán valakit. Egy erős alapkövet. Bizony nehéz idők következtek. Mi legyen most a magyar trónnal? Vagy mi legyen a magyarsággal? Mi is történik most velünk? Hol van a hitünk? Ámen. Dei gratia victoria. Látszólag győzött a kereszt. Ahogy akkor sokan fogalmaztak, most az emberek szívét sikerült meghódítani.
és ez akár végső győzelem is lehet. Azonban a magyarság zivataros élete korán sem volt egyszerű. Mindig mindenért duplán meg kellett dolgozni, még ha Isten kegyelmével is. Istvánnak és Gizellának egyetlen egy közös gyermeke élte meg a felnőtt kort. Szent Imre herceg, Magyarország éke, az Árpád-ház és a magyarság nagy reménysége. István mindent megtett Imre tanítatásáért, és teljes erővel az uralkodásra készítette fel. Intelmeiben megírta: legyen erőd a tudás, védelmed a kard, és mindened a hit. Ezekre a hófehér alapkövekre építsd a nemzet sorsát. Természetesen Gizella gondoskodását is élvezhette, mely nyilvánvalóan nagy magabiztosságot és bátorságot eredményezett. A szűk családi körben nem volt ok az aggodalomra, hiszen minden úgy történt, ahogy a mesében. Imrét felkészítették az életre és az uralkodásra. Már nem kellett minden percben mellette állni. Árpád vére folyt az ereiben. Előtte volt az élet. A trón körüli helyzet korán sem volt viszálytól mentes. Egyfelől Imre a bajor trón várományosa is lehetett volna. A német császári udvar pedig máson szívesebben látta volna a koronát. Ezért akár hajlandóak lettek volna egyéb gaztettekre is. Másfelől a magyarság nagy része nem fogadta el az új hitet. Sokakban bizony gyanakvást és félelmet keltett Imre herceg személye és keresztény tisztasága. Végül máig tisztázatlan körülmények között nagyon fiatalon egy vadászaton vesztette életét. István királynak szíve gazdagságát, Szent Imre herceg kemény tisztaságát, és persze László királynak vitéz lovagságát. Ó, ha csak ezt látnád! Mi arra vállalkoztunk, hogy rászánunk egy napot, hogy megismerjük Szent László király életét, uralkodását, hittérítő törekvéseit. Természetesen a vele kapcsolatos titkok és legendák is érdekeltek minket, már amit ilyen rövid idő alatt fel lehet fedezni. Tekintsünk bele, hogy mire is jutott társulatunk egy nap alatt a szent életű és legendás erejű királyunk megismerésével. Szent László király, Isten
Jesús morire, umano cruz la mine, alleluia, alleluia. Mortem vidas suspirire, miserrimur pro homine, alleluia, alleluia. Hidvez légy kegyelmes, Szent László király, Magyarországnak édes oltalma. El tudod nekem mondani, hogy Szent László hol helyezkedett el az Árpád-házi királyok családfáján? István és Vazul kb. Ugyanabban a korban éltek. Első Bélának a gyermeke, aki Vazulnak a fia volt, ő pedig Szelső István unokatestvére. Háromságnak vagy te szolgája, Jézus Krisztusnak nyomdoka követi. Milyen szép ez a rajz. Ez esetleg egy Szent Lászlóhoz köthető történetet ábrázol? Ez a magyar lány megmentését ábrázoló kép. Szent László egy nagy hős volt és egy nagy erejű király később. Testedben tiszta, lelkedben fényes, szívedben bátor, miként vad oroszlán. Egyesek első Szent Lászlót lovag királynak is nevezik. El tudod mondani, hogy miért? Egész életét a kereszténységnek szentelte. Egyszerre nevezték Szentnek és lovag királynak. Dicsérjük magyarok Szent László király, bizony érdemli mi dicséretünket. És hogyan érte el Szent László, hogy a kereszténység megmaradjon az országban? Erre nagyon röviden csak úgy tudnánk válaszolni, hogy kemény kézzel! Valójában minden Árpád-házi szentnek erős akarattal és elszántsággal kellett küldetésüket véghez vinniük. Nem véletlenül szoktuk mondani, hogy a Jóisten mindent megtesz érted, de semmit nem tesz meg helyetted. László király valóban kemény kézzel tartotta meg István király elképzeléseit, de számos mítosz, titok és legenda is kíséri az ő életét. Ezek közül a legismertebb a tordai hasadék legendája.
isteni irgalmasság, önzetlen szolgáló szeretet, alázat, nagyság. Talán ezek jutnak eszünkbe Árpád-házi Szent Erzsébetről. És hogy mire is szeretett volna minket tanítani? Nem tudjuk. Lehet, nem is akart tanítani. De megtanított minket egymást szeretni, egymást becsülni, egymás emberméltóságát megőrizni és megtartani. Tisztán és őszintén erre tanított mindenkit. Istenünk, te megadtad Árpád-házi Szent Erzsébetnek, hogy a szegényekben Krisztust lássa és tisztelje. Közbenjárására add, hogy mi is ugyanilyen szeretettel segítsük embertársainkat minden testi, lelki bajukban. Asszonyom, levele érkezett Lajos gróf úrtól. Köszönöm. Távozhat. Drága Erzsébet, nem szükséges mondanom, de csak rád gondolok. De mire ezt a levelet olvasod, már csak párat kell aludnod, és újra látjuk egymást. Remélem, jól vagy, és minden rendben körülötted. Kérlek, ne foglalkozz anyám piszkálódásával. Tudod, hogy ő is csak jót akar. Hiányzol? A távolság rádöbbentett pár dologra, hogy miért is fontos neked. Elfogadom, és még tisztelem is, amit Istenért és a szegényekért teszel. Számíthatsz rám és a támogatásomra, hogy Isten önzetlen szeretetét békességben megosszuk a rászorulókkal. Sietek haza, örök szerelemmel. Lajos. Asszonyom, a férje édesanyja kíván önnel beszélni. Vezest hát be. Erzsébet, beszélni szeretnék veled arról, ami itt a házban történik. Figyelek. Lenyűgözne, ha nem változtatnád ezt a helyet teljesen méltatlanná a családunkhoz és a rangunkhoz. Nem pontosan értem, mire gondol. Pedig nem szeretném részletesen ecsetelni. A lényeg, hogy a továbbiakban nem kívánok koldusok, bűnözők és egyéb rablói vadékok társaságában élni. Nem is értem, miért kell ezt megemlítenem. Pedig az irgalmasság és az alázat szép erény. Nem is értem, miért tűrik ezt. Az egész udvar jó képet vág. Lajos zarándokhelyként emlegeti ezt a helyet. Még a bátyádat, Bélát sem zavarja a dolog. Úgy látszik, rajtam kívül mindenkinek elment az esze. Még jó, hogy a vagyonunkból nem építünk kórházakat. Ez nem is rossz ötlet. Nagyon szeretik Erzsébetet itt a királyi udvarban. Ez valóban így van, öröm nézni. És mindenük megvan. Vagyon, fényes pompa, és igazán szereti őket mindenki. Kivéve az anyós! Na ja, Zsófia asszony nem bírja Erzsébetet a fura dolgai miatt. Mondjuk ez valahol érthető. Rengeteg pénzért pincétársat a vár alá. Meg aztán ilyen büdös koldusokat mosdat, meg ápol.
Ekkora baromságot! Na ja, ezt meg mine? Ezt mi nem érthetjük. Vagyon és hatalom helyett szegénység és irgalmasság. Titokzatos ez a család, az egyszer biztos. Megmondanád, hogy hol van az a határ? Hogy létezik egyáltalán? Ha éhes vagyok, akkor nincs. Ez szerintem nem olyan nehéz felfogni. Önzőlibe vagy semmi más. Kenyeret adjál inkább jó tanács helyett. Mindjárt megtérj! Na gyere, te szutyok! Csókolom. Ajjaj. No, már csak ez hiányzott. Hát ez meg ki? Hát... Nem úgy néz ki, mint Türingia hercegnője, az egyszer biztos. Nincs fény sehol. És nem is valami fényfelelős, az egyszer fix. Megsebesült? Jól van. Megsebesült, nem látod? Ennyi okos embert. Istenem! Erzsébet, te tudsz gyógyítani, nem? Nincs fény sehol, bűnös vagyok. Erzsébet, ha tudsz, kérlek segíts. Mit szeretnél, kedvesem? Miért jöttél ide? Meg akarok tisztulni. Csak Jézus testétől és vérétől tisztulhatsz meg. Ő az égi bárány. Ő ad új életet. Jézus véred megtisztít, véred ad új életet, véred tesz ma szabaddá, értem foly, te drága vér, így a lelkem fehér, mint a hó, mint a hó. Úr Jézus, te égi bárány. Jézus véred megtisztít, véred ad új életet, véred tesz ma szabaddá, értem foly, te drága vér, így a lelkem fehér, mint a hó, mint a hó. Úr Jézus, te égi bárány. Úr Jézus, te égi bárány. Mi történik? Semmi emberhez méltatlan. Csak engedd, hogy a benned lévő fény látszódjék. Még nem igazán értem, de köszönöm. Nincs semmit köszönnöd. Helyesen döntöttél, hogy elindultál felénk. De akkor most miért szomorú az arcod? Jól vagyok, sokkal jobban. De a családom és a barátaim éhezik. És ezen még így sem tudok segíteni. Értem. Hát igen. Lelki tápláléktól még nem lakott jól senki. De erre is van megoldás. Viszek kenyeret a családodnak. Mindig az járjon a fejedben, lányom, hogy egy kis jó indulattal mindent meg lehet oldani. Ha így jársz el, az Úr melléd áll. Ezt még nehéz elhinnem, de bízom benne. Menj csak.
Állj! Mit viszel a kötényedben? Rózsát! Rózsát? Ezt téged ismerve elég nehéz elhinnem. Mutasd! Jézus véred megtisztít, véred ad új életet, véred tesz ma szabaddá, értem fúj, te drága vér, így a lelkem fehér, mint a hó, mint a hó. Úr Jézus, te égi bárány. Úr Jézus, te égi bárány. És végül, de nem utolsó sorban, Árpád-házi Szent Margit. Ki is volt ő? Milyen szellemi örökséget hordozunk? Mit jelent számunkra a magyar nemzet? Mit jelent számunkra Európa? Vagy kereszténynek lenni? Kereszténynek lenni Európában, a Kárpát-medencében. Érdemes volt Margitnak annyit sanyargatni magát értünk? Feláldozni az életét országunkért? Érdemes volt fanatikusan szeretnie Istent, a hazánkat és a keresztény értékeket? Elképzelhető, hogy egy új tatárjárás kell, hogy ezt megértsük. Te hallod? Ma jön az új lány, nem? Fogd be, mi erről nem tudunk. Jaj, végül is. Nem olyan nagy cucc, csak az uralkodó lánya jön. Fognád már be! Jó, de az azért tényleg érdekelne, hogy mi kényszeríthet egy ilyen fiatal lányt, hogy bejöjjön ide, érted? Nem a mi dolgunk. Ettől függetlenül érdekes. Én, ha neki lennék, vennék egy vidéki várat. Vagy egy saját kolostort, csak nekünk. Ő meg bejön ide, érted? Értetetlen. De azt ne felejtsd el, hogy pont akkor született, amikor a tatár itt tombolt. Ha jól tudom, az apja fel is ajánlotta a haza megmentéséért. Ez így önmagában is komoly. Lehet az apja elől menekül? Vagy a korona elől? Az is lehet. Nagy felelősség, és nem kérdezik meg, akarod-e. De még így is fura. Jó, menjünk. Szia, Margit, ugye? Igen. Jaj, már nagyon vártalak. Annyit hallottam rólad. Annyi mindent beszélnek. Te tényleg látod a jövőt? Meg jobban lesz, akire ránézel? Azért tudod, néha nézhetnél majd rám is. Na mindegy, meg neked tényleg apád a király, akkor gondolom édesanyád a királylány. Vagy a királynő? Mindegy. Meg azt is mesélték, hogy te imádkozol a Te veset. leszel a szobatársam? Igen. Rengeteget dumálunk, majd csak ketten leszünk, szuper, nem? Én majd mindenben segítek, és mindent mondok majd.
Azt hiszem, apám haragszik rám. Hát, nem hinném, hogy haragszik. Az valóban lehet, hogy te látod, amit az Úr kíván tőlünk, és ti Veszprémbe jöttetek? Nővérem, az Úr rendelése szerint történik minden. Ugye? Tudom ám, hogy így van. Félsz itt? Mármint, hogy nem tőlem, hanem ettől az egész helytől olyan ijesztő lehet neked, nem? Nővérem, bizony mondom néked, az Úr többet ért a csendes imából. Hát erre még nem gondoltam. Hát akkor menj, és gondolkodj el ezen az Ádám meghíd nyugalmában. Úgy érted, hogy egyedül? Pontosan így értem. Jó éjszakát! Jó ét, Margit nővér! Nézd a kis királylányt. Te vagy a királylánya? Béla királylánya? Nem, én Margit nővér vagyok, az Úr szolgája, senki más és semmi más. Azért itt nem gyémántból lesz az ágyacskád. Jobb, ha készülsz. Ugyan már, Roberta, ne legyél ilyen undok. Dehogy vagyok, hiszen régi vágyam, hogy egy úri lány söpörgessen a szobámban. Mi történik itt? Imádkozunk. Ismerkedünk. Roberta nővér? Legalábbis ismerkednénk, ha ő felsége hajlandó lenne. Istenem, Roberta! Megint az engedélyem nélkül jöttetek ide. Most azonnal induljatok Fidelius baráthoz. És még beszédem lesz veletek. Indulás. Istenem, legalább kicsit éreznék, hogy mi kell a kolostori élethez. Margit, te nem mész? De szép a kereszt a nyakadban. A Szent Kereszt, melyen a mi Urunk Jézus Krisztus vérét ontotta üdvösségünkért. Uram, neked ajánlom magamat. Állj fel, leányom, az Úr útján sokat kell még tanulnod. Meg kell tanulnod imádkozni, Margit, és fohászkodni azért, hogy az Úr helyes utat mutasson neked. Uram, kérlek, mutasd meg az utamat, hiszen te tudod, hogy miért vagyok itt. Vagy tudtad már régen, akkor ott, a Sajó partján, és elűzted az ellenséget? Hát igen, Szentföld ez, Magyarország, magyarok szép hazája, hol a folyó partján kolompol a nyáj, tikkad bokor alján juhász furujál. Szól a harangszó, sodorja a szél, ősrégi földről gyönyörűt mesél. Magyarok hazája, te vagy az én hazám, virágos réted, kéklő bérced, vígan mosolyog rám. Tiszába hajló fűzfa, pipacsos zöld határ. E világon bármi fájjon, lelkem csak hozzád száll. Margit, Istenem, mi történt? Mit művelsz magaddal? Csak elestem. És mi történt a kezeddel? Tiszta seb. A mi Urunk is szenvedett a kereszten. Nekünk is meg kell tennünk. Vezekelnünk kell és szolgálnunk őt. Gyertek gyorsan, segítsetek! Gyere! Gyorsan, vigyétek! Gyorsan, vigyétek a szobájába, én hozok segítséget! Tudom, hogy most beteg, meg minden, de én nagyon utálom ezt az úri apácalányt. És most tényleg férhez akarják adni? Menjen is, nem fogom megkönnyezni. De amúgy az a múltkori királyfi az olyan cuki volt, nem? Jaja, valami ottokár. Ottokár? De elkergette. Oh. Ő pedig itt maradt. Istenem, Uram, én nagyon nem szeretem ezt a Margitot. Kérlek, szeresd legalább te! Hallottam. Ti tényleg ilyen felesleges dolgokkal töltitek az időt? Titeket tényleg semmi értelmes nem érdekel? Hát, hogy mi az értelmes, arról beszélgethetünk. Margit, atyád nem sokára megérkezik hozzánk. Készüljetek fel a látogatásra.
De hát miért jön ide? Biztosan hoz neked csili-vili ruhákat. De hát itt ilyen egyszerű ruhákat hordunk. Ti teljesen együgyűek vagytok. Neki pedig teljesen fölösleges ide jönnie. Margit, remélem nem kell elmagyaráznom, milyen vagy az alakatok között. Ha csak ezért jöttél ide, apám, ennek itt nincs helye. Te azért lányom vagy, és ezzel járnak kötelezettségek. Szerintem pedig azzal járnak kötelezettségek, amiket megfogadtatok. Remélem emlékszel. Férjhez kell menned. Ez a haza érdeke. Az emberhez méltó és a hozzád méltó viselkedés. Valóban? Szerintem megtartani egy ígéretet, tisztelni Istent, a hazát, tisztességesnek és hűségesnek maradni. Na ez az emberhez méltó viselkedés. Most még helyre hozhatjuk. Eljössz azonnal. Jobban fel nem készülök a lösvényeddel. Ottokár királyfi vár rád. Nem te mondod meg, és nem is Ottokár! Bakalj! Most velem jössz! Nem! Nem. Itt maradok. Ez az én otthonom már. Más koronát fogok hordani. Örök fogadalmat teszek. Elmehettél volna, királylányként élhetnél, szép ruhákban járhatnál. Nem értem, miért jó ez neked. Szerintem tudod, hogy mit csinálsz. Nem értem, de érzem, hogy tudod. Még én sem tudom, mit miért teszel, de nekem te példaképen vagy. Amit ők vállaltak, az több, mint a mi küldetésünk. Ez Isten közvetlen üzenete és akarata. És mi volt az üzenetük? Isten nevével keljetek, pihenni is úgy térjetek, hiszen olyan időket élünk, hogy túlontúl sok a vétkünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. De csak akkor, ha összefogva, egymás erejében bízva, Isten segítségét kérve, imával borulunk térdre. Ki győzte le a nagy Rómát? Ki tartja még Európát? Ki óvja a szent magyar hazát? Neve csillagokba írva, nincsen más alternatíva. Keresztfáról üzen néked, vért szívedbe az igéket.
Én vagyok az út, az igazság és az élet. Isten hazánkért térdelünk előttbe, rúd bűneinket, jóságoddal fedd fel. Szent magyaroknak tiszta lelkét nézzed, érdemét idézzed. István királynak szíve gazdagságát, Szent Imre herceg kemény tisztaságát, László királynak vitéz lovagságát, ó, ha csak ezt látnád! Szentességekből ős szeretet árad, Margit imáig vezekelve szállnak. Minden fiára, Uram, ne sírasson, áldott boldog asszony. Rád bűnösöknek minden menés ráfér, ne bűnöknek több népet hazánkért. Hadd legyünk mint is, tisztán bősök szentek, hazánknak itt mentlen. Hadd legyünk mint is, tisztán bősök szentek, hazánknak itt köszönjük, és annyi mindenkinek kell köszönetet nyilvánítanom, hogy jó is, hogy abba hagyták a tapsot, mert ugye nem férnénk akkor vele. Tényleg nagyon szépen köszönjük. És már a család szlogenjévé vált
Bessenyei Ferenc legendás színművésznek a záró mondata, amivel édesapámmal szoktunk műsorokat zárni. Ő ugyanis egy utolsó riportjában azt mondta, hogy egész életemben tiszta és szép dolgokat csinálhattam, és akik körbevettek engem, akik a környezetemben voltak, ők lehetővé tették, hogy én egész életemben tiszta és szép dolgokat csinálhassak. És én nagyon szépen köszönöm, hogy ennyien eljöttek, és hogy kíváncsiak voltak ránk, és nagyon szépen köszönöm, hát először is az iránytű társulat tagjainak. Tényleg nem fogunk beleférni, nem baj. Nagyon szépen köszönjük Ruzicska László színművésznek, aki most nincs itt, de időnként segítette a munkánkat a felkészülésben, hát nyilván azért össze kellett fogni, úgyhogy neki is egy rövid tapsot kérünk szépen. Tényleg muszáj puskáznom, mert ezt nem egyedül csináltam. Az Alsónémedi Magyarok Nagyasszonya Kórusnak Benkó Péter vezetésében. Egyébként, mint mondottam, ugye a 25 éves jubileumokat tartják éppen most. A zenekarnak is köszönöm, gyorsan felsorolom őket, Bertil Rebekának, Holle Annának, Németh Lászlónak és Németh Tamásnak. Köszönjük szépen, és Hegedűs Valér édesapám, zongora és orgona művésznek, aki ott föl. És végül, de nem utolsó sorban a Herceg Média hangosító brigádnak, akik itt a hangosítást szolgáltatták. Nagyon köszönjük nektek, szuper! És hát minden évben elfelejtem, de most felírtam magamnak, hogy a református testvéreink azt szokták mondani, hogy a jókedvű adakozót szereti a Jóisten, hogy tettünk ki egy dobozt oda a végére. Ugye adományokat elfogadhatunk, ugye más nem, de a társulat javára ilyen adományokat ott kinn a végén esetleg lehet dobni nekünk, azt nagyon megköszönjük. De hát főleg megköszönjük, hogy eljöttek és hogy kíváncsiak voltak erre az egész estére. Én remélem, hogy lesz még ennek folytatása. És tényleg köszönöm mindenkinek, és ez záró gondolat, hogy Bessenyei Ferenc után szabadon ma itt együtt tiszta és szép és tiszta dolgokat csinálhattunk. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet! Szeretnék köszönetet mondani Hegedűs Szabolcsnak. Jaj, köszönöm! Nagyon szépen köszönjük, és hát akkor találkozunk minél hamarabb, mert reméljük, hogy lesz folytatás. Nagyon szeretnénk Alsónémedinek visszahálálni ezt a munkát, úgyhogy még ez tárgyalásban van, hogy esetleg ők eljöttek ide, mi meg esetleg június 15-én elmegyünk oda. Ezt még a társulattal meg kell beszélnem, de úgy tűnik, hogy ez lenne a közös biznisz, úgyhogy reméljük, hogy összejön. Tényleg nagyon szépen köszönöm a türelmüket, áldott jó éjszakát mindenkinek, köszönöm.